Egyedül vagy? Igen. Nem megyünk le enni valamit? Nem vagy éhes? Nem. Tudod, ez a legjobb, ami történhetett. Szerintem Tony szerelmes beléd. Márni, te olyan naív vagy. Te vagy naív. Hogy nem veszed észre? Mit gondolsz, miért hozod vissza? Hogy üssön egyet Maxen. Először Max használ fel Tony ellen, és most Tony használ fel Max ellen. Teljesen össze vagyok zavarodva, és nem találok magaba, és... Ne szívd már el, Rich. Olyan ez az egész, mint valami szörnyű rémálom, aminek sosem akar vége szakadni. Szívesebben lennél Max-szel? Szerelmes vagy még belé? Nem, már nem. Nem szereted Tonyt? Még egy iciri-picirit sem? Miért nem felel? Ki nem állhatom őt. Rachel. Menj csak le enni, hogyha éhes vagy, Márni. Nekem nagyon fáj a fejem. Szeretnék lefeküdni. Jól van. Igen. Hol találom Tonyt? Az irodájában van. És nagyon elfoglalt? Nem tudom, uram. Szeretnék beszélni vele. Azonnal megnézem. Köszönöm. Harry, segítened kell szívem. Igen, tessék. Elnézést, uram. Mr. Sanson van itt. Szeretne beszélni önnel. Küldje be, kérem. Nem akarlak zavarni, de tisztáznunk kell ezt-azt. Tudom, hogy tudod az egész történetet, de azt nem tudod, hogy mindenért én vagyok a felelős. Hogy ezt nem értem. Az, hogy Rachel tovább folytatja, tovább játsza ezt a színházat, annak csak is én vagyok az oka. Azért teszi, mert szeret. Jó néhány helytelen dolgot elkövettem az életemben. De neki akkor is csak az apja vagyok. Érted, ugye, Tony? Igen, értem. Kérem, folytassa. Mikor Rachel megtudta, hogy Max becsapta, visszament San Franciscóba, és azon nyomban egy ügyvédet akart keríteni, hogy elmondja neki az egész történetet. Annak ellenére, hogy az öcséd megfenyegette. Rachel azért hitt abban, hogy az igazság győzhet. Volt azonban egy kis probléma. Max rájött arra, hogy én mivel foglalkozom. Mivel foglalkozik? Hát, tudod, muszáj volt valahogy pénzt szereznem, mert nem akartam, hogy Rachel legyen az egyetlen, aki pénzt keres a családban. Így aztán használt holmikkal kezdtem el üzletelni. Óvatosan kell ezt csinálni. Figyelni kell arra, hogy amit megveszek és eladok, az tiszta-e? Tiszta? Azt hiszem, értem. Ön lopott holmikkal kereskedett, ugye? Igen.
Max tudomást szerzett róla, és zsarolni kezdte vele magukat. Én volt. Tony, ha valaha is hazudtam neked, csak ezért tettem, érted? Szeretném, ha tudnád, hogy mi rendes emberek vagyunk. Nem vagyunk tisztességtelenek. Mi nem tehetünk arról, ami történt. Amikor az az utolsó Max úgy döntött, hogy minket választ ki, akkor kezdődött minden. Jön le, Peter. Kérem. Köszönöm. Nézzem. Peter, ha már ilyen őszintén beszélünk, és ezt elmondta, hadd kérdezzek valamit. Tessék, csak kérdezz. Rachel még mindig szereti Maxet? Ha úgy ismernéd őt, ahogy én, nem kérdeznél ilyet. Igen. Tényleg szerelmes volt belé. Nagyon szerette Maxet. És nagyon fájt neki, amit Max csinált. Már nem szereti. Tudod, Tony, Rachel belülről is épp olyan gyönyörű, mint amilyen szép kívülről. És ő nagyon kedves, tisztességes, ártatlan fiatal lány. És ezt nem azért mondom, mert ő a lányom. Ott van Marnie is, és ő is az én gyermekem, de mindketten tudjuk, mennyire mások, nem? De ez nem számít. Mindkettőt szeretem. Olyannak szeretem őket, amilyenek. Fogalmazzunk úgy, hogy Marnieben több a vállalkozó szellem. Köszönöm, hogy megtisztelt a bizalmával. És ha ez így igaz, akkor miért ment el Rachel Max-el? Miért nem csak hármasban utaztak el? Miből utaztunk volna? Nem volt egy fillérünk sem. Rachel óriási csalódott Maxben. Mégis vele kellett mennie. Mert Max megígérte, hogy segít. Nem volt más választásunk. Értem. Én viszont megígértem Rachelnek, hogy nem adom fel. Mindig állom a szavamat. Akkor miért kellett megszöknie? Tudod mit? Ezt a kérdést Rachelnek kellene föltenned. Kérdezd meg tőle, és válaszolni fog. De annyit mondhatok, hogy nem azért, mert még szereti Maxet. Azt mondta, hogy ismerték már egymást. Igen. Biztos Tony mutatta be neki. De Max azt mondta, hogy nem ismerte Rachel-t. Akkor miért mondta volna? Nem tudom, hogy miért. Nem tudom, hogy ki hazudik. Vagy Tony nem mond igazat, vagy Max hazudik. Egy viszont biztos. Amióta Rachel idejött, azóta egyre több bajunk van. Össze kellene fognunk, és eltávolítani valahogy. Ezt nem tehetem Tonyval. Én sem tehetem. Jól van. Legyen, ahogy akarjátok. Nézd, Tony egyáltalán nem ostoba, és rá fog jönni, hogy hibázott, amikor feleségül vette Rachelt. Reméljük, hogy hamarosan. Ebben igazad van, Victoria. Egész biztos, hogy Tonynak hamarosan kinyílik a szeme. Megyek lefeküdni. Mindkettőtöket megkérlek, hogy kezeljétek diszkréten ezt az ügyet. Különösen te, Camille, ne beszélgess erről az egészről sem Mayrával, se Carlával. Ki, én? Igen, te. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Nem érted, ugye?
Mit? Sosem veszed rá Viktóriát, hogy Tony ellen forduljon. Igen, ez biztos. Na és téged? Az attól függ. Mi a hasznom belőle? Furcsának találom, hogy Max és Rachel már ismerték egymást. Te nem? De igen, nekem is furcsa. Ki az? Én vagyok, Rachel. Bemehetek? Igen, csak várj egy pillanatot. Szia. Már aludtál? Szia, nem aludtam. Beszélhetünk? Persze. Szeretném, ha most nem hazudnál. Tudnom kell az igazat. És te is őszinte leszel velem? Mi okom lenne hazudni? Ennek az egész rémes ügynek én vagyok az áldozata, nem? De igen. Akkor kezdjük. Nemrég beszéltem édesapáddal. Érdekes dolgokat mesélt. Tőled is megkérdezem azt, amit tőle, hogy egyet mondtok-e. Az egész családod sorsa tőled függ, úgyhogy légy szíves, ne hazudj. Rendben. Rendben. Megígértem neked, hogy nem juttatlak a rendőrség kezére, Rachel. Hogy nem teszek ellened semmit. Ennek ellenére mégis megszöktél innen. Miért? Szereted még Maxet? De nyilvánvalóan szeretted. Összeházasodtatok, és mégis mi történt? Max hazudott nekem. És felhasznált. Nem az a férfi, akinek hittem. De azért még csókolózol vele, nem? Mi? Láttak titeket. Hogy láttak? Szeretném, ha idehoznád azt az illetőt, hadd hazudjon a szemembe. Na és ma délután? Mi van vele? Kettesben voltál a szobájában Maxszel, nem? Képzelem, mi történhetett. Tony, ne viccelj. Számtalanszor voltál már a szobámban, és nem volt semmi. Ugye így volt? Igen, igazad van. Ne haragudj. Nézd, az az érzésem, hogy rosszul kezdtük. Sajnálom. Ha nem bízom meg valakiben, nem történik semmi. Nem engedem közel magamhoz. Te egy fantasztikus nő vagy. Kezdjük előről, jó? Gyere, üljünk le. Nézd, Rachel, nem értem. Megígértem, hogy nem juttatlak börtönbe, nem? Megmondtam, hogy beleegyezem a vállásba is. Mégis megszöktél innen. Miért? Mert nem hittem neked. Azt gondoltam, hogy te is csak felhasználsz, aztán majd átadsz a rendőrségnek. Elárulod, ki hitette ezt el veled? Max? Igen. Na és mivel magyarázta? Mit mondott, mi a célom veled? Azt mondta, csak használni akarsz. Le akarsz fektetni, aztán majd átadsz a rendőrségnek. Ó, Istenem. És te elhitted? Igen. Aj, Rachel, te okos lány vagy. És ráadásul nem is ismersz még engem annyira, hogy előre tudd, hogy mit fogok tenni, nem? És hiszel Maxnek? Tudod, hogy meg akart gyilkolni. Tudod, hogy többször hazudott neked. Nem hiszem, hogy Max teljesen normális. De Max azt mondta, hogy baleset történt a helikoptereddel. Na, Istenem. És te hittél neki? Már nem tudom, mi az, amit elhihetek. De azt tudom, hogy ti ketten gyűlölitek egymást. És engem állítotok a háború középpontjába. Mindketten
mindketten engem használtok arra, hogy bántsátok a másikat. Elegem van ebből, és nem fogom hagyni. Mit szeretnél? Ki akarok szállni? Megszóldanám? Nem. Már megmondtam, hogy nem szeretem Maxet. Akkor miért szöktél meg vele? Mert ez volt az egyetlen lehetőségem, hogy ennek véget vessek. Előbb vagy utóbb próbálkoztál volna, nem igaz? Meddig tarthattalak volna még féken? Nem mondj ilyet. Rachel, a szavamat adom neked, hogy sosem foglak olyasmire kényszeríteni, amit te nem akarsz. Tudtam, hogy eljön az a pillanat, amikor megpróbálsz rábeszélni, hogy bújjak az ágyadba. Nem hagyom magam ilyesmire rábeszélni. Ha úgy döntök, hogy lefekszem valakivel, akkor azért teszem, mert én akarom. Szabadon akarok rendelkezni a testem fölött. Értem. Ne haragudj. Én egyenes és tisztességes ember vagyok. Csak azért nem szóltam senkinek, amikor megtudtam az igazságot, mert megrémültem. Nem akartam börtönbe kerülni. Nem fair, hogy a családomnak is nekem kelljen fizetni azért a bűncselekményért, amit el sem követtünk. Persze, hogy nem fair. És most mi lesz? Sajnálatos módon a bűnös még szabadlábon van. És nem tehetek semmit annak érdekében, hogy lecsukják. Te is tudod, hogy miért. Igen, ezt megértem. Viszont ha tudod, hogy ártatlan vagyok, miért nem válunk el békében és vetünk véget ennek a rémálomnak? Azért tartasz itt, hogy fájdalmat okoz Maxnek? Ugyan, Rachel. Ez csak egy kis része a dolognak. Azért tartalak itt, hogy megvédjelek. Mitől kell megvédeni? Az olyan emberektől, mint Max. Meg akarlak kímélni az újabb csalódásoktól. De hát már megmondtam az előbb, hogy semmit sem akarok Maxtől. Gyűlölöm. Mexico Cityből is gyorsan tovább akartam menni. Azt nem tudom hogyan, de mielőbb szerettem volna némi pénzt szerezni és visszamenni San Franciscóba. Kérdezd meg Maxet. Azt hiszed, hogy hagy elmenni? Rachel, ez az ember megfenyegetett azzal, hogy börtönbe fog juttatni. Megfenyegette az édesapádat. Azt mondta, hogy lecsukatja, mert Mopodholmikkal kereskedik. Erről hogy szereztél tudomást? Beszéltem az apáddal. Nézd, Max akár a világ végére is utánad fog menni. Ezt jobb, ha megjegyzed. Kérlek, Rachel. Miért érdekel, hogy mi lett velem? Azért, mert érdekel. Miért? Azért, Rachel, mert tudom, hogy te nem tehetsz semmiről. Max téged választott arra, hogy részese legyél a tervének. Tudom, hogy nem a te hibád, hogy most itt vagy. És arról sem te tehetsz, hogy össze van zavarodva benned a világon minden. Úgyhogy légy szíves, próbálj megnyugodni egy kicsit, jó? Érezd itt jól magad. Ha majd elcsitultak a kedélyek, akkor eldöntjük, hogy mi legyen. Biztosan éhes vagy. Hozzasak neked valamit? Nem vagyok éhes. Jól van. Akkor jó éjszakát. Jó éjszakát. Mi van? Minden rendben. Minden rendben van? Hogy mondhatsz ilyet azok után, hogy közlöd Max és Rachel régóta ismerik egymást, Camille meg látta őket csókolozni, hogy lehetne minden rendben? Victoria, nem kell elhinned mindent, amit Camille állít. De tudom, hogy történt valami. Különben Rachel nem kérte volna Max segítségét a szökéshez. Azt mondtad, Max is velük volt Mexico Cityben. Igen, velük volt. Akkor mondd el, mi történt, jó? Tony, tudom, hogy történnie kellett valaminek.
Először Rachelről hordasz össze mindent, aztán azt állítod, hogy meg akartak ölni. Most meg mindent Max nyakába varsz, de mi van akkor, ha ártatlan? Ha nem tehet semmiről, akkor vissza kell engedni. Victoria, Max bűnösebb, mint te valaha is gondolnád. De hát mit követett el? Miért nem mondod el? Mert nem akarok neked fájdalmat okozni. Épp elég fájdalmat okoz a gyanúsítgatásod. Miért mondod, hogy börtönben Azért, a helye? mert ott a helye. Mit követett el? Nem akarom, hogy tudd, Victoria. Nem mondhatom el neked. Kezd már piszkosul elegem lenni abból, hogy vagy Max a téma, vagy Rachel, úgyhogy váltsunk témát, ha lehetséges. Nem. Érdekel, mi folyik itt, és nem értem, miért vagy ilyen makacs. Jól van. Jól van, akkor nem mondd el. Tudod, hogy rá fogok jönni. Ó, Tony, remélem nem követsz el valami nagy hibát. Én is remélem. Sajnálni fogod, ha mégis. Hát ezt meg hogy érted? Ha most hibát követsz el, nagyon megbánod. Parancsolnak még valamit? Szia. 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 Elnézést. Tequila, por favor. Köszönöm. Gracias. Holnap visszamegyünk. Acapulcóba? Igen, oda. Nem lenne jobb mégis inkább... Nem, Louise. Ez lesz a jó. Érted? Max a bátyát kidobott a házból, oda nem mehet vissza. Nem ő dobott ki a házból. Én jöttem el. Nagy különbség. Akkor megyek vissza, amikor akarok. Minek akarsz visszamenni? Rachel Tonit választotta. Tony pisztolyt szegezett rá. Rachel csak azért ment vele. Csak is azért. Meg szerintem ez egyáltalán nem valami jó ötlet. Kérlek, miért nem megyünk máshová? Louise, nem. Oda megyünk. Most kell újra lépnünk. Megpróbáltunk megszabadulni tőle, de sajnos nem sikerült. Hagyjuk. Ideges vagy, ugye? Nem akarom, hogy ideges legyél. Tony nem fog semmit tenni ellenünk. Sokat kockáztatna és sokat vesztene vele. Ezen kívül nem fogom nekiadni Rachel. Nem tehetsz a világon semmit, hiszen Rachel már visszament hozzá. Miért nem próbálsz inkább másfelé indulni? Rengeteg hal van ám a tengerben. Idióta vagy, Louise. Ugye tudod? Azok után, amin átmentünk, még mindig nem értesz semmit, ugye? Más tequila. Ne haragudj. Rendben? Elnézést kérek. Szükségem van a segítségedre. Újra meg kell próbálni. Mit kell megpróbálni? Meg kell ölnöm Tonit. Sajnos még nem tudtam beszélni Tonival. Ha ma hazajön a munkából, majd megemlítem neki. Persze, ne aggódj emiatt. Tudom, hogy rendezni fogod. Igen, ahogy csak tudom. Igen. Azt hallottam, hogy az a baleset gyilkossági kísérlet volt. Mi? Kitől hallottad? Csak úgy csiripelték a madarat. Mi a véleményed? Tony ezt egy szóval sem említette.
Nyilván volt oka rá. Tudod, hogy gyűlöli a botrányokat. Biztos, hogy nem baleset volt? Nem mondanám, ha nem lennék biztos benne. Ki akarná megölni Tonit? Még csak tippelni sem tudok. Biztos, hogy valakinek útjában áll. Hihetetlen, hogy újra a házban van. És a fejemet teszem rá, hogy közben isteni jól szórakozik rajtatok. Úgy látszik, Carla úgy változtatja a hozzáállását, ahogy a helyzet változik. Veletek az a baj, hogy nem tudjátok, mit mikor kell abba hagyni. Tony visszahozta, ezzel vége is. Jobb lenne, ha beletörődnétek. Ugyan már, ha az én helyemben lennél, ez is biztosan nem így beszélnél. Na és milyen helyzetben vagy, mondd? Elfelejtetted, hogy te csak egy volt barátnő vagy? Te pedig egy idióta vagy. Az a gond, hogy túlságosan későn kezdted el használni a fejedet, Mayra. Akkor kellett volna gondolkodnod, mikor még együtt voltatok Tonyval, és nem utána. Ha a helyedben lennék, akkor én... Tudod, Carla, sosem voltál az én helyemben, és valószínűleg sosem leszel, úgyhogy hallgass. No csak, kit látnak szemeim? A királynő. Gyönyörű. Igen, az. De a származása... Úgy tűnik, a Stockdale család egyöntetűen utálja az ifjú Mrs. Stockdale. Ez nem teljesen igaz. Én kedvelem. Szólj neki, Carla! Hé, Rachel! Kiabálj újra. De hallotta, hogy szóltam neki. Próbáld ide csalni. Tudom, hogy hallotta, de menj és hozd ide. És miért? Csak hívd ide. Jól fogok szórakozni? Persze, hogy jól. Nekem elhiheted. Készülj fel. Apa? Hello, bejöhetek? Carla? Ó, elnézést, Mr. Svensson, nem akartam felkelteni. De sikerült. Bocsánat. Azért jöttem, hogy lehívjam Rachelt a medencéhez. Nincs kedved lejönni? Nem, szeretnék inkább itt maradni az édesapámmal. Rachel, ne viccelj. Miért nem tartasz inkább az új kis barátnőddel? Igen, Rachel, gyere, menjünk le. Köszönöm, de inkább szeretnék itt maradni. Rachel? Apa, beszélni akarok veled. Talán később. Jól van, ahogy Elköszönöm. De hát miért nem akartál lemenni hozzájuk? Gondolom szeretnének kicsit jobban megismerni téged. Nem megismerni akarnak, hanem csak ki akarnak gúnyolni. Nagyon jól tudom, milyen Camille és az összes barátja. Gyűlölnek, és mind a vesztemet akarja. Hogyan, szívem? Dehogy. Miért mondasz ilyet, hiszen itt mindenki annyira kedves velünk. Hogy tudnak így félrevezetni? Ennyire vak vagy? Bedőlsz a mesterkedéseiknek? Mayra és Carla nem akarnak a barátnőim lenni. Apa, Mayra volt Tony barátnője, amíg be nem léptem a képbe. Meg fogok tenni azért, hogy megbánja, hogy idejött. Nem, most nem köszönjük. Mondtad neked, mi volt, mikor elmentem Carloshoz a múltkor? Nem kérek, köszönöm. Nem, de azt hallottam, hogy Rachel visszautasította a baráti meghívásunkat. Gyáva alak, és mi volt a kifogás? Azt mondta, beszélni szeretne az apjával, és hogy később majd talán lejön. Fél tőlünk. Miért félne? Azért, mert tudja, hogy megjegyzéseket teszünk rá, tudja, hogy minden tekintetben mélyen alattunk áll, és sem lesz olyan, mint mi. Tony hazajött. Minden bele. Nem adja fel. Nem bizony. Mondjak valamit? Nem veszem be ezt a beszélnem kell az apámmal dolgot. Annyira átlátszó, nem? Akkor miért nem jött le veled? Tudod, mi a véleménye róla Mayrának? Én nem hiszem, hogy Rachel ostoba nő lenne. Egyetértek.
Szóljunk Májrának, hogy fölösleges erőlködnie a jövőben. Ne, inkább hagyjuk, hogy Myra maga jöjjön rá, hogy Rachel méltó ellenfele. Ez remek ötlet. Igen, és szerintem hamarosan rá is fog jönni. Tudod, Rachel, én is voltam fiatal, és elég sok barátnőm volt. Sőt, szerelmes is voltam. De hidd el, kicsikém, hogy az nem a te hibád, hogy Tony dobta Myrát. Tudom, de úgy érzem, én vagyok az oka. De nem te vagy, angyalom. Kérlek, próbáld felfogni, hogy nem tehetsz róla. Ha komoly érzelmek fűzik hozzá, akkor nem hagyja ott. De hát dobta. Méghozzá azért, mert Tonynak te sokkal többet jelentesz, mint az a másik. Ez világos. Honnan tudod, hogy jelentek valamit? Hogyan? Ha nem jelentené neki semmit, akkor miért lenne ilyen kedves veled? Hogy elkerülje a botrányt. Csak azért viselkedik velem ilyen rendesen. Rach, ha te így gondolod, akkor tényleg nem vettél észre semmit, kicsi. Nem vetted észre, hogy néz rád. Nem vetted észre, milyen figyelmes. Hidd el, ez belülről jön. Tudom, hogy a szívéből jön. Tony rendes ember. Ezért mentél be hozzá tegnap? Igen, pontosan ezért. Apa! Remélem igazad van. Igazam van, Rach. Bárcsak valóban szeretne. Köszönöm, apa. Szeretlek, kislányom. Jól szórakoznánk. El tudsz jönni? Hát persze, amikor csak akarod. Csak te meg én. Na és mit mondunk Rachelnek? Nem hiszem, hogy bármit is kellene mondanunk neki. Mellesleg kétlem, hogy jól tudná érezni magát a társaságunkban. Az előbb hívtuk, hogy csatlakozzon hozzánk lenne a medencénél, de nem akart oda jönni, olyan elutasító volt. Myra, csak nem akarsz visszahódítani. De... Kérlek. Nagyon jól tudod, hogy most már nős ember vagyok. Igen, tudom, hogy nős vagy, de azt nem értem, hogy vagy képes ilyen könnyedén megváltoztatni az érzelmeidet. Ez nem lehet igaz. Tony, nem érdekel, hogy nős vagy sem. Szükségem van rád. Myra, nagyon sajnálom, de én... Azt akarod mondani, hogy megváltoztak az erkölcsei? Nem, egyáltalán nem változtak. Nézd, találtam egy olyan nőt, akit szeretek és becsülök is. Ezért a közeljövőben én egészen biztosan nem fogom őt elhagyni. És ez az egész az esküvőd napján indult el benned? Elfelejtetted, hogy az esküvő előtti éjszakát az én karjaimban töltötted? Igen, így volt, de én... Szerintem te azt akarod, hogy könyörögjek neked, hogy gyere vissza hozzám. Tony, én szeretlek. És mindig is szerettelek. Rachel, szia! Szia! Ne haragudj, hogy nem reggeliztem veled, de nagyon sok dolog. Semmi probléma. Megbeszéltük, hogy elmegyünk egy klubba. Jössz, ugye? Igen, szívesen veletek megyek. Remek. Beszéljétek meg, hogy mikor. Nekem most vissza kell mennem az irodába, jó? Jó. A holnap este az megfelel neked? Holnap este? Igen, az jó lesz nekünk. Rendben. Tudod, Rachel, jobb, ha figyelmeztetlek, hogy ez egy exkluzív és elegáns hely lesz. Ne aggódj, minden rendben lesz. Persze, ebben biztos vagyok. És mi van Max-el? Max-el? Nem tudom, nem találkoztam vele. Max átlagon felül jó képű, nem gondolod? Igen, tényleg az. Neked Tony sokkal jobban tetszik, nem? És neked? Hát persze, hogy jobban, azért mentem hozzá. Igen, a férjed. Tudod, hogy mindenkit nagyon megdöbbentett ez a házasság? Még csak álmodni sem merte volna senki, hogy Tony pont egy ilyen nőt fog feleségül venni. Ezt meg hogy értetted? Ó,
hogy Tony egy kifejezetten elegáns, jól szituált, művelt és jóképű fiatalember. Igen, ezen kívül szereti a kontrasztokat. Ez alatt meg mit érte? Ha ugyanarra vágyott volna, biztos téged vesz feleségül. Ne haragudj, nem akartalak megbántani. Ugyan? De találkozgattál Tonyval, ugye? Ó, igen, találkozgattunk, de csak úgy, mint jó barátok. Micsoda megkönnyebbülés. Nem szeretném, ha azt hinnéd, hogy én vettem el tőled. Hogy elvette tőlem? Nem. Tony és én csak úgy hébe-hóba rendezvúzgattunk. Azért, mert én nem akartam komoly kapcsolatot. Nos, megbeszéltétek? Igen. Holnap este? Neked is jó? Igen, tökéletes. Viszlát, Rachel.